A bíróságok függetlensége egy demokratikus jogállam alapvető feltétele. Azért fontos, hogy a bíróságok függetlenek legyenek, mert a bíróságok a törvények alapján döntenek, elvileg politikai befolyástól mentesen. Két fél vitájában ítéletet hirdetnek, hogy a jogszabályok alapján melyik félnek van igaza, akkor is, hogyha ez két magánfél, két szervezet, vagy egy magánember és egy állam, vagy egy kormány vitája. Egy demokratikus jogállamban, egy ideális világban a hatalom megosztás elve érvényesül. Ez azt jelenti, hogy például az alaptörvény vagy az alkotmány kimondja azt, hogy a bíróságok a kormánytól függetlenül működnek, önálló hatalmi ágként, és a kormánynak nincsen befolyása arra, hogy a bíróságok egyes ügyekben milyen döntéseket hoznak. A bíróság az nem a többség érdekét képviseli, hanem éppen, hogy az egyén érdekét képviseli, az egyén szabadságjogait, az egyén jogos igényeit védi meg, adott esetben a többség, vagy adott esetben a kormány érdekével szemben is. Ezért is nagyon fontos, hogy kormányzati befolyástól függetlenül tudjanak működni a bíróságok, és kizárólag a törvényeknek alárendelve, a törvények alapján hozzák meg az ítéleteiket. Autoritár rendszerekben politikusok, vezető kormánytisztviselők könnyen vetemednek arra, hogy a bíróság döntéseit ne fogadják el, hogy a bíróság döntéseit nyilvánosan kritizálják. Akkor, amikor a miniszterelnök úgy foglal állást, hogy a kúria beavatkozott a választásokba, akkor egy hasonló mintázatot látunk. Teljesen egyértelmű, hogy a bíróság döntését szakmai alapon vagy más alapon lehet kritizálni. A bíróságnak el kell tűrnie azokat a véleményeket, amik az ítélkezési gyakorlattal szemben kritikát fogalmaznak meg, de az, hogy egy vezető kormányzati tisztviselő előre próbáljon beavatkozni egy bíróság döntésébe, szervezeti átalakításokkal próbálja befolyásolni azt, hogy hogyan dönt az igazságszolgáltatás, vagy utólag fenyegesse meg az igazságszolgáltatás képviselőit, az egy nagyon jelentős probléma. Az elmúlt időszakban több olyan elképzelés látott napvilágot, amelyik komolyan érinti a bíróságok függetlenségét. Ezek elsősorban szervezeti változásokat jelentenek. Felmerült, hogy az Alkotmánybíróságot a korábban legfelsőbb bíróság néven ismert kúriával összevonnák. Felmerült az, hogy a bíróságok adminisztratív igazgatását az igazságügyi minisztérium látná el. Bár ezeket a terveket az igazságügyi miniszter cáfolta, mégis komolyan kell vennünk azokat a híreket, amik a bírósági szervezet átalakításával kapcsolatosak. Ilyen például a közigazgatási felsőbíróság ötletének az újbóli elővétele. A közigazgatási felsőbírósággal kapcsolatban 2016-ban már fogadott el országgyűlés jogszabályt, ezt azonban az Alkotmánybíróság alkotmányellenesnek minősítette 2017. januárjában. A közigazgatási felsőbíróság azért fontos, mert bizonyos adott esetben politikailag érzékeny, politikailag szenzitív vagy fontos ügyeket egy külön bíróság tárgyalhatná. Ezek olyan ügyek, amelyikben az egyik oldalon jellemzően a közigazgatás vagy az állam, egy állami szereplő szerepel, a másik oldalon pedig egy magánszemély. A világ számos országában működnek különbíróságok, így közigazgatási különbíróságok is. Azzal önmagában semmilyen probléma nincsen, hogy egy külön szakértelmet igénylő ügyben külön bírók döntenek. Az viszont, amilyen irányba 2010 óta a magyar jogállamiság halad, nagyon komoly aggályokat vet fel azzal kapcsolatban, hogy mire lehet használni egy ilyen új bírósági szervezet, vagy egy új bírósági szint létrehozását. Nemzetközi példák alapján azt látjuk, és itt lehet Oroszországot, Törökországot vagy más ilyen autoritár rendszert példaként említeni, új állami szervek létrehozása vagy szervezetek átalakítása lehetőséget ad a kormány számára arra, hogy a saját embereivel töltse fel ezt az új szervezetrendszert, olyan új elnököt nevezzen ki a bíróság élére, aki nem elsősorban a szakmaiságot képviseli, vagy más módon avatkozzon be az ítélkező bírák függetlenségébe. Ebben a kontextusban kell értelmeznünk a közigazgatási felsőbíróságok létrehozását is, amelyek adott esetben politikailag érzékeny, politikai szempontból szenzitív ügyekben kapnak majd döntési kompetenciát. Bár a konkrét jogszabálytervezetet még nem ismerjük, ilyenek lehetnek az adóügyek, a tüntetések megtiltása, a rendőri bántalmazásokkal kapcsolatos panaszok kérdése, vagy bizonyos minősített adatok, titkos adatok titkosítás aluli feloldásának a kérdése.
Az, hogy adott esetben a létrejövő közigazgatási felsőbíróságok politikai szempontok mentén döntenek, engednek a politikai befolyásnak, ez nem a civil szervezeteknek, nem a jogvédőknek rossz elsősorban, hanem azoknak az állampolgároknak, akik ezekben az ügyekben az állammal állnak szemben, a közigazgatás döntéseit vitatják, adóügyben vagy más ügyben, nekik lesz elsősorban rossz az, hogyha ezek a bíróságok engednek majd a politikai befolyásnak.